Na lássuk, mi Ez van innen benne. elő, ez az eleje, itt a gépnek. Itt lehet talán egy kicsit. Lebontsam itt ezt azért? És Igen, akkor, bontsuk le. Akkor lebontjuk, és Lássuk. akkor látjuk az elejét. Már fontos nekünk a doboz, ugye? Akkor le tudjuk bontani. Így van. Mint karácsonykori Wow. De ennek legalább van most értelme, mert ez egy olyan gép, aminek kell lenni. Tehát ez azért örülünk neki, mert itt legalább az ember meg tudja mutatni azt, amit meg kell. Legközelebb is már elkapsz, hogy kávét. Erről a gépről. Hát igen. Azért ez már egy gép. Tehát ez nem egy amatőr, nem egy olyan műszer, ezt be kell kötni, ez rendes gép a javából. Ki tudom húzni? Nem tudom kihúzni.